Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőknél, mi a helyzet, mi van a kapcsolatban, hogy vannak ők, mármint a kapcsolatok, meg hát a bennük lévő személyek. Az én megközelítésemben van egy pár, akik életvitelszerűen együtt élnek, és lényegtelen, hogy előbb vagy később kezdődött az együttélésük. Pillanatnyilag ők azok, akik együtt élnek, és a másik kapcsolatban pedig nem élnek együtt, viszont valamilyen módon energetikailag mégis összekapcsolódnak, és a középső személy pedig az, aki mind a kettő kapcsolatban benne van, és így alakul ki a hármas kapcsolódás. És megnézzük a szokásos szerint azt, hogy mi újság a kapcsolatokban, hogy gondolnak egymásra, mit éreznek, és hogyan alakul a kapcsolat következő időszakban. Úgyhogy kezdjük is az együtt élők kapcsolatával, megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, ahol együtt élnek egymással a felek. Mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, mi van ott abban a kapcsolatban, mi az, amit erről megtudhatunk. Akik együtt élnek, milyen az ő kapcsolata. Elég lobbanékony, eléggé lehet, hogy a háttérben, a veszekedések hátterében anyagi dolgok állnak, vagy azért, mert nincsen, vagy azért, mert túl sok van. A lényeg az, hogy itt elképzelhető, hogy az anyagi problémák azok, amelyek kilobbantják, vagy felrobbantják időről időre a kapcsolatot. Miközben az látszik, hogy mind a ketten nagyon-nagyon mély sebeket hordoznak magukban, és nagyon elnyomják ezeket a sebeket, valamiért háttérbe szorítják. Megnézzük ezt a tolvajt itt középen, hogy mit jelent itt ez a tolvaj. Miért nyomják el, és mit? Hogy miért nyomják el, arra az a válasz, hogyha van közös gyermek, vagy hát van gyermek a kapcsolatban, nem biztos, hogy közös, de van gyermek a kapcsolatban, akiért mind a ketten felelősséget éreznek, az indok arra, hogy ők elnyomják magukban ezt a bennük lévő indulatot, haragot, és a valódi problémákat, mert mint ahogy az előbb is mondtam, én azt érzem, hogy ez a fellobbanások, ez ami az anyagiak miatt van, ez csak a jéghegy csúcsa, és nem ez a valódi ok, amiért ők állandóan kirobbanás állapotában vannak, és csak egy szikra kell ahhoz, hogy ők megint robbanjanak. Na nézzük még itt meg a szomorúságot. Azért álltam meg ott az előbb is, mert azt akartam mondani, hogy mielőtt ők nagyon újra és újra a veszekedésbe torkollik ez a kirobbanás, és újra megcsalásba, veszekedésbe és megcsalásba torkollik. És ez az, ami a háttérben lehet, hogy vagy a munkahely, vagy az eltávolodás az, ami őket a megcsalás felé viszi, és ez az, aminek nem adnak hangot. Vannak olyan párok, akik úgynevezett nyitott házasságban vannak, és ott teljesen normálisnak számít az, hogy mit csinálnak, hogy mennek jobbra, meg mennek balra. Én itt nem ezt érzem.
sokkal inkább azt érzem, hogy itt nem, nem elfogadott kettejük között az, hogy harmadik felet keresnek, viszont harmadik felet keresnek, akár mind a ketten. Tehát itt azért azt érzem, hogy egyeseknél, akikről most itt szó van, egyeseknél az van, hogy mind a két félnek van harmadik feles kapcsolódása, és nem vagyok benne biztos, hogy tudnak is róla, mert itt elég sok titok van a háttérben, elég sok titok az, amiről nem beszélnek, és itt minden arról szól itt a mostani itt a lapokban, hogy itt titkolódzás van egymással szemben, nem mondják meg az valódit, nincsen őszinte kirakodás, tehát hogy mit gondolok, hogy érzek, vagy a másiknak megmondani azt, hogy mit csinál, mi az, ami nem tetszik. Tehát, hogy itt lehet, hogy kezdetektől kezdve ez már nem volt meg, de most nagyon úgy érzem, hogy most ilyen nincs itt ezek között, a felek között. Megnézzük akkor a másik kapcsolatban, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogy vannak ők, ahol a harmadik személy és a középső személy kapcsolatáról kérdezem most akkor, hogy mit lehet tudni arról a kapcsolatról, ahol nem életvitelszerűen élnek együtt. Úgy látszik, hogy itt nagyon erős kettejükben a vágy, nagyon erős érzések vannak, és ez a kapcsolódás sokkal inkább a beszélgetéseken, sokkal inkább a megértésen alapszik. Az van itt túlsúlyban, hát meg a vágy, és tehát itt ez más jellegű. Megnézzük itt a betegséget, hogy mitől van ez a nagyon erős vágyakozás. Ez meg csak úgy jött, úgyhogy ha már annyira kell, akkor a vágy megélése lehet akár menekülés a meglévő kapcsolatnak a negatív dolgai elől, menekülés, hogy valahol egy kis örömre, békességre leljenek. Ezt inkább kevésbé érzem erős, vagy tehát kevésbé érzem dominánsnak, sokkal inkább azt gondolom, hogy itt arról lehet szó, hogy azért olyan erős a vágy, mert itt nincsen arról szó, hogy itt ki kellene kiabálni maguknak azt, hogy ők egymással legyenek, mint esetleg a másik kapcsolatban, ahol ott nem jelent meg a vágynak a jelenléte, vagy pedig, hát ha meg is jelent, akkor az úgy jelent meg, hogy nincs. Tehát, hogy pontosan az, hogy a két fél között nincsen testi érintkezés, és hiába sokan gondolják azt, hogy az nem annyira fontos, vannak bizony, akiknek nagyon fontos, illetve a sorrend az nagyon nem mindegy, hogy kinél milyen sorrendben szerepel ez a testi örömök megélése. Itt olyan nagyon fontos ebben a kapcsolatban, úgyhogy, és az indíték az különböző, hogy miért. Még a szerencsétlenségre kérdezek rá, hogy ez itt mit mutat, mit jelent itt. Amit mondtam, hogy nagyon erős itt az érzelmek, tehát itt azért vannak érzelmek, nagyon is mélyen és régóta meglévő érzelmek vannak, viszont azt hiszem, hogy a középső személy részéről itt megy a állandó agyalás és gondolkodás, hogy mi az, ami fontosabb a számára, a múlt, ahogyan azt ő a múltból hozza mintákat, vagy ahogyan azt ő
eddig gondolta, vagy ez az érzelem, amit ebben a kapcsolatban ő megél, és amitől ő jól érzi magát. Megnézzük, akkor hogyan gondolkodnak egymásról. Hát, ha ez is kiderül, hogy egyébként milyen gondolatai vannak. Úgyhogy kettőt kérek a meglévő kapcsolatban, az együtt élő kapcsolatban, hogyan gondolkodnak egymásról. Először a társ hogyan gondol a középső személyre, és a középső személy a társra. Itt a társ úgy gondolja, hogy nekik ki kell tartani egymás mellett. Itt nincsen, tehát ez a muszáj együtt lennünk gondolat, bár ezen sokat rágódik, úgyhogy gyanítom, hogy itt más is van a háttérben, de meg is kérdezem akkor, hogy mi van. Mi van itt a háttérben? Miért kell ennyire hangsúlyozni ezt a gondolatot? Az érzések már rég halottak, legalábbis a társ részéről. Az érzések már rég elmúltak, és a lelki kapcsolódás is nagyon-nagyon nehezen megy a két ember között, mármint az életvitelszerűen együtt élő emberek között. Viszont ott van, ahogy az előbb is mondtam, ahol van gyermek, akkor ott van a gyermek, akiről gondoskodni kell, ott van a múlt, amit a család elvár, a család elvárásai, ott van a környezet, ott van az a szülői minta, amit hoztak, és úgy látszik, hogy itt a társban is ez már egy belső konfliktust okoz, hogy ez itt összeütközik benne, és sokat agyal rajta. Ahogyan az előbb láttuk a középső személynél is. A középső személynek a társáról való gondolatai nál az jelenik meg, hogy ő abban reménykedik, hogy majd csak az égiek megoldják ezt a problémát. Megnézzük, hogy milyen megoldás, vagy mi az ő problémája tulajdonképpen, amire a csodát várja. Az együttélési szokásaik, azok is háttérbe szorultak, úgy látszik, hogy már ott is úgy éli meg a középső személy, hogy már az sem olyan, mint régen volt, abban sem tudnak egyetérteni, és ami még megoldásra vár szerinte, hogy tudjanak végre együtt beszélni, tudjanak egymással normálisan kommunikálni, ahogyan a középső személy szerint kellene, vagy ahogyan azt ő szeretné. És itt azért elmondom, hogy ez az ahogyan ő szeretné, az azt jelenti, hogy nagyon sokan élünk úgy, hogy nem csak párkapcsolatban, hanem például munkahelyen is, hogy amikor ilyen problémákat tapasztalunk, akkor nem arról van szó, hogy egyik vagy másik hülye, hanem arról van szó, hogy teljesen más a tudat és rezgés szintje a két embernek. És innentől kezdve azok a szavak, amelyeket kimondunk, azt a másik nem, vagy nem úgy hallja meg, nem, vagy nem úgy érti, ahogy a másik szánja, és a saját hozott mintájának következtében lehet, hogy állandó támadásnak véli, amit a másik csinál, miközben azt meg csak az ő saját mintája szerint kommunikál. És ezért nagyon fontos az, hogy a tudatunkba bekerüljön végre, hogy nem arról van szó, hogy a másik ember az rossz vagy jó, hanem egyszerűen csak más. Más a
kommunikációja, mert más a tudatszintje. Más a szokása, vagy amit ő várna a világtól, mert ő egy más típusú ember. Van, aki egy ideig ugye alkalmazkodik, és felveszi azt a szokás mintát, amit a társa, az a társ kedvéért, és amikor már elmúlik a lángolás, akkor egyszerűen ott találják magukat két ember, aki nagyon nem illik össze. Például az egyik őjük mondjuk egy tüzes jegyben született, tehát mondjuk az aszcendense tüzes jegyben van, a másik meg vizesben. Na hát ők aztán nagyon nehezen fognak hosszú távon kijönni, mert hogy a tüzet eloltja a víz, a vizet meg felforralja a tűz. Tehát, hogy a tüzesnek a lendülete az állandóan forpontra, tehát feldühíti a másikat. Amikor pedig mondjuk a tüzesnek valamiféle ilyen vágya lenne, mert hogy ő azért tüzes, hogy van neki gyakran, akkor a víz az meg leüti, és tud olyan beszólást tenni a saját természetéből kifolyólag, amivel abszolút lefolytja. Ezért fontos az, hogy tudjuk, hogy kivel van dolgunk. Már úgy értem, hogy ő a társunk, meg én, az milyen, összepasszolunk, vagy nem. És nem azért, hogy nem kell együtt lenni, hanem tudjuk, hogy ezt hogyan korrigáljuk ki. Na, ilyenekről is beszélünk, beszélek abban a sorozatban, vagyis hát abban a önmegértési folyamatban, amit majd indítok ősszel, de erről majd még később a videó végén, hogy mire számíthatok. Úgyhogy megnézzük most akkor a másik kapcsolódásban, hogy ott mit gondolnak egymásról ezek a személyek, a harmadik személy és a középső személy, kettőt ismét, és először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és a harmadik személy a középsőről. A középső személy, hát lehetséges, hogy itt a harmadik személy kicsit idősebb, mint a középső személy, vagy érettebb, vagy valaki olyan, akire úgy tekint a középső személy, hogy az ő szavára érdemes odafigyelni, hogy fontos az, amit a középső személynek, fontos az, amit a harmadik személy mond. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk még meg erről bővebben. A múltban ugye a középső személy nagyon magányosnak érezte magát, és így ennek a magánynak és a párkapcsolati nehézségeinek a hátrahagyása miatt találkoztak, valószínűleg első sorban, legalábbis így tekintette a középső személy, de mégis olyan, minthogyha ez egy tartós köteléknek gondolná, legalábbis egy tartós kapcsolódásnak gondolná itt a középső személy. A harmadik személy viszont a távolság, a kettejük között lévő távolság miatt szomorkodik, de az is lehetséges, hogy ez a kettejük lévő távolság nem fizikai távolság, hanem valamiféle társadalmi vagy szociális távolság, ami miatt ők nehezen értik egymást. Ezt most nem tudom, hogy miért gondolom, de így érzem, hogy ő nehezen értik meg egymást, úgyhogy erre kérnék szépen még.
itt úgy tűnik, hogy a harmadik személy úgy gondolja, hogy amikor ők találkoznak, akkor kettejük között nagyon is egy lelki mélységű kapcsolódás történik a testi vágyak megélésekor, és a problémája mégis az, hogy időnként azon veszi észre, hogy a középső személy nem teljesen őszinte, vagy pedig, ha nem az őszinteség jön itt képe, akkor olyan függőségei vannak, amelyek ezt a kettejük kapcsolatát is megnehezítik. Lehetséges, hogy emiatt van ez a távolságtartás is, hogy a függőségei miatt nem jön, meggondolja magát, mert éppen az, amivel függőben van, például alkohol vagy drog, azt éppen fontosabbnak ítéli meg, mint a találkozót, és akkor így lemondja, úgyhogy ha bevallja, ha nem, ezt mondjuk a harmadik személy valahol érzi, vagy kiderül, és akkor ő úgy gondolja, hogy emiatt van kettejük között ez a távolság. Megnézzük akkor, hogy mit éreznek egymás iránt a kapcsolódásban. Először, akik együtt, életvitelszerűen együtt élnek, ők mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérek ismét, a társ hogyan érez a középső személy iránt, mit érez? És a középső személy a társ iránt. Lehet, hogy újfajta szokásokat vettek fel, vagy megújítják a szokásaikat. Tulajdonképpen ez is alkalmas arra, hogy valahogy életben tartsák ezt a kapcsolatot, ezt a szót kerestem, hogy életben tartsák, mert nem azt jelenti, hogy jól érik meg, hanem azt jelenti, hogy még van valahogy legyen. Megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg róla, ebből még erről a gondolatról. Hát itt a veszekedések háttérbe szorítása, illetve azoknak a belső lelki harcoknak a háttérbe szorítása a célja, legalábbis a társnak, ezzel az új szokásokkal, hogy ugye, amit mondtam, hogy életben tartsák ezt a kapcsolatot. Ez a szőnyeg alá söprés kifejezett megjelenése, tehát ez, ahogyan ez itt megnyilvánul, az, hogy akkor csinálunk programot, lesz buli, állandó bulival, állandó megyünk, állandóan elfoglaljuk magunkat. Ez a módszer, az tökéletesen alkalmas arra, hogy ne legyen időnk egymásra, valódi mélységekben egymással foglalkozni, ne legyen időnk arra, hogy megnézzük azt, hogy mi a baja ennek a kapcsolatnak. Sajnos így működünk mi is a saját belső önismereti, önmegértési folyamatunkban. Állandóan találunk fontosabb dolgot, mint az, hogy fél órára elmélyedjünk. Például, amikor valaki csak úgy a kertben kint van, vagy a szabadba kimegy, és fülhallgatóval valami mást hallgat, mert hogy fontos, hogy kövessük a világ dolgait, nem, ehelyett választhatná azt is, hogy szemlélődik, egyszerűen csak befogadja azt, ami a környezetében van, és közben hagyja az ő saját életét megélni, a saját belső hangját meghallani. És akik, amikor például arról panaszkodnak, hogy nem jól működik az intuíció, hát azért, mert ilyenekkel elnyomjuk, hogy állandóan valami másra szánunk időt, mert ide kell futni, meg az kell, meg az a trendi, hogy most megyek edzeni, meg az a trendi, hogy most ezt meg azt csinálok,
És ez a trendiség, ez mind arról szól, hogy ne jusson elég idő saját belső világod feltárására. Pedig ez a legfontosabb, ettől tudnánk boldogok lenni, és nem attól, hogy trendi módon élünk. Ő ennek a családra levetített változatát csinálja, azt, amikor ő programot szervez, mondjuk közös programot, vagy a szokásaikat újítja meg, vagy akkor azzal vannak elfoglalva, hogy annak hogyan feleljenek meg, és így terelik el a valós problémáról a figyelmet. A középső személy érzéseinél pedig az jelenik meg, hogy a múltban voltak itt nagyon is szép érzések, de állandóan valaki közbe avatkozott. És akkor most megnézzük azt, hogy ki avatkozott közbe, és hogyan, és mi történt. Na most itt visszatért az a gondolat, ami az előbb már látszott, hogy a középső személynél hosszú időn keresztül igencsak erős vágyak voltak, míg a társánál mondjuk ez nem talált visszhangra, és ezért ők mind a ketten elmagányosodtak. Az egyik azt gondolta, hogy ez már megint mit akar, tehát hogy ő túlzónak találta, a másik meg nagyon-nagyon kevésnek, és ezt nem beszélték meg, és emiatt van az, hogy aztán idáig fajult a kapcsolat, hogy külső partnert keresnek, akár mind a ketten is, mert közben nem azt jelenti, hogy ez a társ az ne lenne igénye erre, hanem csak nem tudja, hogy micsoda. És akkor itt megint bejön az, amit az előbb mondtam, és amire én ki szeretném futtatni majd azt, amit most indítok ősszel, hogy jó lenne tudnunk, hogy például amikor valakinek mondjuk szűz Vénusza van, az nem azt jelenti, hogy ő neki abszolút nincs igénye például a testi örömökre, hanem ő neki más az elvárása, mint egy tüzes Vénusszal vagy tüzes Marssal rendelkező társnak, és innentől kezdve ők ketten nem fognak jól együttműködni az ágyban. Miközben, ha találnak egy hozzájuk tartozó vagy illő partnert, ott nagyon jól fog működni, mert egymással harmonikusan lesznek. És ezek nagyon fontos dolgok, és nem azt mondom, hogy ez alapján kell párt választani, viszont ha valami nem működik, akkor ezt meg kell nézni a háttérben, hogy hogy van-e ilyen probléma, és akkor azon hogyan lehet segíteni, mert hát van rá mód. No, megnézzük akkor, hogy a másik kapcsolatban hogyan éreznek egymás iránt a harmadik személy és a középső személy. Itt is kettőt kérek, és akkor a középső személy mit érez a harmadik személy iránt, és a harmadik személy mit érez a középső személy iránt. Hát leginkább a középső személyben leginkább az látszik, hogy ő fél, hogy fájdalmat okoz a harmadik személynek. Lehet, hogy ő tudja, hogy ez nem egy elkötelezett kapcsolat az ő részéről. Lehet, hogy ő tudja, hogy nem ilyen szándékkal van itt, hogy a harmadik személlyel ő valaha egyszer együtt egy közös dolgot építsen, hanem csak és kizárólag a testi örömök miatt, ugye ennek már voltak nyomai akkor is, hogyha itt van érzés. Nagyon sokan összekeverik azt, hogyha van érzelem, meg szeret a másik, akkor abból már messze menő következtetés vonnak le, de a kettő nem ugyanaz, hogy van érzelem, van testi vágyódás, és lesz majd elköteleződés. Ez a kettő nem
követi egymást, nem feltétlenül követi egymást. Megnézzük még mit tudhatunk meg erről, a féltékenységről és a fájdalomról, a szomorúságról. Lehet, hogy itt nagyon sok mindenről nem beszélnek, illetve a kettejük kapcsolata is átalakulóban lehet, és erről sem beszélnek, erről az átalakulásról, ami lezajlik. Akár az is lehet, amit az előbb mondtam, hogy közben a középső személy vagy visszarendeződik, és kezdi felismerni az ő hibáját, vagy az ő részét a másik kapcsolatban, de minden esetre az látszik, hogy ő ide nem akar érzelmileg többet tenni, mint amit eddig tett, és nem akarja, hogy a harmadik személynek fájdalmat okozzon. Megnézzük akkor a harmadik személy részét, az ő pedig azt érzékeli, hogy a középső személy az nem tesz bele mindent, nem tesz bele apait, anyait ebbe a kapcsolódásba. Hát ezt jól érzi az elmondottak alapján. Nézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről még. Egyes esetekben vagy kiderült az, hogy itt hogy az érzelmek azok túlfűtöttségből erednek, vagy csak olyankor jelenik meg az érzelem megnyilvánulása, amikor a vágyak nagyon erősek, vagy pedig a vágyak kezdenek kihűlni a harmadik személyben, pontosan azért, mert itt nincs jele annak, hogy lenne elköteleződés. És tulajdonképpen ez csak azt támasztja alá, amit itt az előbb mondtam, hogy itt a középső személy próbál kihátrálni ebből a kapcsolatból, függetlenül attól, hogy vannak-e itt vágyak, vagy érzelmek és vágyak. Mégis valahogy itt most azt érzem, hogy itt a harmadik személy ezt nem érzi eléggé. És emögött megint lehet az is, hogy tulajdonképpen, hogy ők is elbeszélnek egymás mellett, vagy pedig visszafogja ezeket a dolgokat a középső személy, és azért érzi ezt a harmadik személy, hogy nem érzi eléggé a vágyakat és az érzéseket kettejük között. A lényeg az, hogy itt nem arról van szó, hogy ebben a kapcsolatban nincs érzés, nem arról van szó, hogy itt harag vagy egyebek lenne, itt nagyon is egymásra figyelnek, de nem olyan módon, hogy ez most őket hirtelen egymás karjaiba repíteni, és akkor hamarosan jönne az ásókapa nagy harang. Nem, itt nem ilyen módon van jelen, de itt van mint ahogy az első kérdésnél kijött, hogy itt van a vágy és itt van az érzés, de ez mintha egy ilyen megállt volna ez a kapcsolat. Egy ilyen várakozást érzek, hogy na akkor most mi lesz? Hát megnézzük most akkor, hogy mi lesz itt és a másik kapcsolatban. Megnézzük akkor azt, hogy mire lehet számítani az életvitelszerűen együtt élők kapcsolatában a következő 1-2 hétben, mire lehet számítani, ott mi lesz. Mi lesz ott a másik abban a kapcsolatban? Hogyan folytatódik az a kapcsolat? Mit tudhatunk meg erről? Továbbra is megmarad a féltékenység, megmarad a 3-as kapcsolódás, és megmarad az a fajta kibírjuk a világot állapot, hogy megyünk a harmadik partner felé. Az üresség jelent meg első helyen, tehát az a kapcsolat úgymond kiüresedett, és ennek a fenntartása
az, ami leginkább látszik a következő egy időszakban, a kiüresedett kapcsolat. Ugyanakkor lehet félelmek is, nem csak a féltékenység, nem csak azok az érzések jelenhetnek itt meg a társal összefüggésben, mind a két részről, tehát a társ és a középső személynél is, hogy vajon van-e neki valaki, vajon hova megy, vajon miért azt csinálja, hanem itt felütheti a fejét az is, hogy ha ők már esetleg előbbre gondolkodnak, akkor ott milyen veszteségeket élnének meg, ha kiderülne, hogy van társ, milyen veszteség lenne abból, hogyha ezt úgy megtudnák, úgy igazából, hogy milyen ott a társnak az érintettsége. Megnézzük akkor ezt a féltékenységet, hogy mit takar. És itt, amit mondtam, hogy itt veszteségként arra gondolhat esetleg a középső személy, hogyha úgy alakulnának a dolgok, akkor például az anyagiak, a ház, a vagyonnak az elosztása, abból bizony ő esetleg vesztesként jön neki, és megfordulhat ez is a fejében, vagy mindkettejük fejében, de akár az is lehet, hogy ez már szóba került, ezért is van itt ilyen egyértelműen az, hogy itt a házat és a vagyont nézik. Egyes esetekben jelentheti azt is, hogy például a középső személy viszont a sorsra bízta, mint ahogy arra már korábban is volt utalás, hogy a sorsra bízta azt, hogy most akkor legyen minden úgy, ahogy az élet akarja, én itt nem döntök semmit sem. Megnézzük még ezt a veszteséget, hogy mi ez. Valamelyikőjük, vagy mindkettőjük akár továbbra is nagyon nehezen éli meg, hogy elbeszélnek egymás mellett, hogy nem értik egymást, hogy mindegyik csak a magáét hajtogatja, és egyáltalán nem tudnak szót érteni, és itt visszautalok arra, hogy ha nem vagyunk egy tudatszinten, nem vagyunk egy rezgés szinten, akkor nem értjük a másikat. Ez olyan, mint hogyha lenne rajtunk egy olyan szemüveg, amelyik tiszta sötét, és különböző számú és nagyságú lukak lennének rajta, és azon keresztül nézzük a világot. És az egyiknek van rajta mondjuk 15 pici luk, a másiknak meg van rajta 20 nagyobb, sokkal nagyobb luk. És mind a ketten látják a világot, csak a világnak egy egészen más szeletét élik meg. És innentől kezdve ők sosem fogják ugyanúgy leírni azt a világot, amit látnak a szemüvegen keresztül, mert nem azt látják. Egész egyszerűen nem azt látják, mint ami van. Pedig a világ az teljesen ugyanaz, amit néznek, csak nem azt látják. Talán ez a legszemléletesebb, hogyha így elképzeljük, hogy hogyan működünk attól, hogy más frekvencián éljük az életünket, és más tudatszinten. Szóval az ő esetükben erre lehet számítani, hogy továbbra sem lesz meg az összhang, továbbra sem tudnak ők egy hullámhosszon kommunikálni, továbbra sem tudják együtt úgy élni az életüket, ahogyan egyik és másik újjuk várná, és nem is igazán keresik egymással, hanem kívül keresik rá a megoldást, ami nem biztos, hogy örömmel tölti el őket, de hát pillanatnyilag megfelel. Megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogy ott mi várható a következő 1-2 hétben. Ebben a másik kapcsolatban mi várható a következő 1-2 hétben. Itt az elköteleződés miatti szomorúság, fájdalom jelenhet meg,
leginkább szerintem a harmadik félben, illetve hogy akár a középső személyben is, hogy ez a kapcsolat azért sokkal mélyebb lelkiséggel bír, sokkal közelebb áll hozzá lelkileg, mint a másik, és lehet, hogy például a középső személy emiatt érzi ezt a szomorúságot, hogy ugye néha szoktak ilyet is mondani, hogy bárcsak vele találkoztam volna előbb, meg bárcsak előbb találkoztunk volna, hát ezek a mondatok ezért vannak, hogy, hogy örülne, hogyha nem így állna a helyzet, viszont nem jelenti azt, hogy ők el fognak egymásra köteleződni. Tehát, hogy ez a mondat egyáltalán nem egy ígéret arra, hogy akkor, hogy veled hosszú távon tervezek. Megnézzük még a fájdalmat, a szomorúságot. Igen, amit mondtam, hogy amiatt szomorú, hogy akár a középső személy is jelentheti, de a másikat is jelentheti, a harmadik személyt is, hogy a családi minták miatt, illetve az otthonában zajló élet miatt rosszul érzik magukat, viszont nem tudják háttérbe szorítani, hátrahagyni egyszerűen csak a múltat. És akkor itt, amit az előbb mondtam, hogy bárcsak vele találkoztam volna előbb, ez pont ezt fejezi ki, ami ide van írva, hogy akkor most nem kellene ilyen dilemmában lennem, gondolják ők, hogy nem kellene ilyen dilemmában lennem, hogyha vele találkoztam volna először, mert akkor a múltat nem kellene háttérbe szorítanom, mert az nagyon jó lenne. De itt elmondom azt, hogy ha karmikusan nézzük az egészet, akkor pontosan olyan kapcsolatban vagyunk, ahol nekünk azt tanítják, amire nekünk szükségünk van, de annak a felismerésére, hogy mire van szükségünk, és mit tanít az a kapcsolat, na azt már nem értjük meg legtöbbször, mert ehhez kell az, hogy nagyon fájjon, és ehhez kell az, hogy amikor nagyon fáj, akkor kezdünk el belül gondolkodni, amiről az előbb is beszéltem, hogy mindenféle mást csinálunk, csak ne gondolkodjunk azon, hogy milyen az életünk. Megnézzük még itt a látogatást, hogy mi itt a látogatás, mi van itt. Igen, itt is lehetséges az, hogy ezt a kettejük kapcsolatának a bizonytalanságát, illetve erről nem beszélnek, ezt mondjuk itt is a szőnyeg alá söpröm a jövőről való kommunikációt, tehát nem feltétlenül azt gondolom, hogy a középső személy az kifejezni azt, hogy újra és újra, hogy figyelj, ez részemről biztosan nem jelent elköteleződést. Jövök, mert itt békét, nyugalmat lelek, de nem jelenti azt, hogy én itt is akarok életem végéig maradni. Ez nekem megint ezt a fajta bizonytalanságot jelenti. Nem azt mondom, hogy nincsen benne meg a gondolat, hanem azt mondom, hogy egyelőre ő még nem tudja, hogy ezzel mit kezdjen. Ugye most nem beszéltünk arról, hogy milyen minták, nem nagyon látszott, hogy milyen hozott családi értékrend van a középső személyben, de itt nagyon azt érzem, mert nagyon sokszor megjelenik itt ez a családi dolgok, hogy ő neki olyan a családi értékrendje, a hozott értékrendje, a hozott mintája, hogy nem tudja elképzelni a válást, szinte lehetetlennek tartja, hogy ő ott hagyja a másik családját, mert az egyfajta árulással ér fel az ő gondolata szerint, és ezért nem tud itt ígérni semmit ebben a harmadik személynek a kapcsolatában, meg nem is akar valószínűleg, mert pont ezért, hogy az nagyon ellentétes lenne, és nem tudja, hogy mit tegyen ilyenkor. Úgyhogy itt most a harmadik személynek, amit most átadtam, ez lehet, hogy fáj, akkor neked is biztos van ezzel valamilyen olyan
feladat, hogy megvizsgáld magadban azt, hogy miért egy ilyen elérhetetlennel kapcsolódsz, újra és újra talán, akiknek ez szól, mert valószínűleg van valami kis hitűség benned, ami miatt azt érzed, hogy te neked nem jár az, hogy te legyél valakinek az első számú társa és az egyetlen társa. Ez lehet, sőt valószínűleg a gyermekkorból, sőt még inkább a hozott karmából, hogy az ilyen sebbel érkezik, úgyhogy ez az, amin érdemes elgondolkodni, és nem azon, hogy most jaj, ő nem akar engem, nem akar velem kapcsolatot, hosszú távú kapcsolatot létesíteni, mert én például ezért csinálom a kirakásokat, hogy ilyenre mutassak rá, és erre világítsak rá, hogy hogyan tudtok ti boldogabbak lenni. Mert nem mindig gondolunk bele, hogy hogyan tudunk, hogy valójában hogyan tudunk boldogabbak lenni. És mint ahogy az előbb mondtam, ezért csinálok szeptembertől egy kurzust, egy olyan asztrológiával egybekötött kurzust, ami sok minden másra ad magyarázatot, például egy ilyen kapcsolatban, amiket így példákat mondok, megadja a magyarázatot és a megoldási mintákat is, megoldási javaslatokat is, hogy hogyan értsük meg a működésünket. És leginkább ez a legfontosabb első lépésként, hogy a saját működésünket megértsük, és utána tudjuk a másik személyt is megérteni, hogyha mi magunkat már ismerjük. És persze nem csak a mi magunk megértése a cél, hanem az, hogy miért olyan a másik, amilyen ez lenne a hosszú távú célom. Erről szól a kurzus, akik már valamilyen módon kapcsolatba léptek velem, azoknak már a múlt héten is ment ki egy levél, és most megy a második, ami megint egy kicsit más dolgokat mesél el, például arról is, hogy hogyan lesz egy nulladik nap, szeptember 3-án, amikor nulladik alkalom, amikor válaszolok azoknak a kérdéseire, akik ebben a kérdőívet kitöltik, ugyanis itt a leírásban majd találhatok egy linket, amiben a kérdőívet, tehát lehet előregisztrálni, illetve kérdőívben válaszolva segíteni abban, hogy hogyan csináljam meg, hogy abban, akit érdekel ez a dolog, a lehető legjobban passzoljunk. Vannak elképzeléseim, és mondom majd bent ebben a kérdőjében olyan is, hogy mi az, ami téged leginkább foglalkoztat, és akkor például ezen a nulladik alkalmon erre mondok ilyen megoldást, hogy miért, mi lehet az oka annak, ami téged éppen foglalkoztat. És akkor erre biztatok mindenkit, hogy aki szeretne, ez nem egy ilyen sok órás tanulás, ez nem egy asztrológia tanulás lesz, ez a kettőnek a keveréke olyan módon, hogy hosszú távon már ne legyen szükség arra, hogy most újra és újra asztrológushoz kelljen menni, hanem ezekből az ingyenes videókból már tudjátok majd, hogy melyik vonatkozik rátok, mikor vagytok ti az érintettek, melyikre kell figyelni, és nekem ez a célom vele, hogy ilyen módon értsük meg az asztrológiát, hogy nem abból áll, hogy hol áll a napom, hanem sok-sok egyéb vonzata van, és így segítünk magunkon. Úgyhogy ebben szeretném a közreműködéseket, meg hát, hogyha érdekel benneteket, akkor örömmel látlak benneteket a csoportokban. És mint mondtam, akkor 8-án szombaton megy ki a levél, és jelenik meg a poszt is, és majd a következő héten ugyanígy lesz, és abban újabb dolgokat árulok el, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót is, meg meghallgattátok ezt a csillagda, az Orion csillagda önmegértési asztrológiáról szóló dolgaimat, vagy tervemet, amit készítek elő, úgyhogy készítem a weboldalt is hozzá, remélhetőleg a jövő héten már elég jól haladok, a háttérben meg sok mindenre készülök,
és örömmel látlak ott benneteket, és köszönöm, ha itt vagytok, ha nem, oda nem jöttök, ezért is örülök, hogy itt vagytok. Köszönöm a kommenteket, a lájkot, a feliratkozásokat, és arra biztatlak, hogy írjátok meg, hogy mit gondoltok, hogy ha nem akarjátok kitölteni az előregisztrációs lapot, a kérdőívet, akkor itt is megírhatjátok a kommentbe, hogy mit gondoltok, és ha nem találkozunk, vagy amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!